Az elmúlt időszakban Borsod-Zemplén megyében megnövekedett azoknak a közúti baleseteknek a száma, ahonnan a sofőrök segítségnyújtás nélkül távoztak. Esetenként előfordul, hogy a személygépjárművek vezetői a jogszabályi kötelezettség ellenére a helyszínt megállás nélkül elhagyják vagy megállnak ugyan, de onnan adataik hátrahagyása nélkül az esetleg szükséges segítségnyújtást elmulasztva önkényesen eltávoznak. Súlyosabb esetben, amennyiben személyi sérülés következik be, vagy kialakulásának közvetlen veszélye fennáll, ez a jogsértő magatartás bűncselekménynek minősül. A megyében az elmúlt néhány hónapban 5 ilyen esetet regisztráltak a rendőrök, amelynek a gyanúsítottjait mind elfogták. Ezek közül a legutóbbi a sajóvámosi eset volt, amikor a település belterületén a gépjárművezető nem az időjárási viszonyoknak megfelelően választotta meg az autója sebességét, és későn észlelte a jobboldali forgalmi sávban lévő gyalogost, így elütötte. A baleset következtében a sértett a helyszínen életét vesztette. Szerencs környékén ez speciál nem fordult elő, hála Istennek, de ugye most a megyéről beszélünk, Borsod-Zemplén megyéről. És több olyan eset volt, akár lakott településen belül, akár lakott településen kívül, amikor előfordultak ilyen esetek. Hát most legutóbb például, amit lehetett a televíziókban hallani, Sajóvámos belterületén volt ugye egy halálos baleset, ahol az okozó ugye elhagyta a helyszínt. Azt hozzá kell tennem egyébként, és nem fenyegetésként mondom, de minden egyes esetben, és nem csak erre az 5 esetre gondolok, hanem a korábbi időszakban is, amikor előfordultak ilyen sajnálatos esetek, minden esetben mi elfogtuk mindig az elkövetőt, tehát felderítettük azt, hogy ki okozta a balesetet, illetve hogy ki hagyta el a helyszínt anélkül, hogy meggyőződött volna arról, hogy segítségre szorul-e éppen az adott sérült, vagy a balesetet szenvedő másik fél. Hazánkban a helyszínelhagyásos káresetek kétféleképpen minősülhetnek. Lehet cserbenhagyás vagy segítségnyújtás elmulasztása, attól függően, hogy a személyi sérülés bekövetkezette vagy sem. Hogyha nagy Isten okozok egy balesetet, megsérül a másik autó, az abban esetlegesen vezető vagy utazó személyek, mi minden esetben meg kell, hogy álljak, meg kell, hogy győződjek arról, hogy mennyire súlyos az az adott sérülés, szorul-e segítségre. Ha van egy kis egészségügyi képzettségem, potenciálom ilyen tekintetben, akkor természetesen ugye vérzést csillapítok, bekötöm az adott sebet, ha olyan típusú jelleg, hiszen minden autóban van ugye első segély felszerelés kell, hogy legyen kötelezően ugye. Minden esetben kell, hogy értesítsem ugye a rendőrséget, illetve a mentőszolgálatot. Hát ugye néhány percen belül mindenféleképpen kérnek a mentős kollégák, és ők megadják a szakszerű speciális segítséget. Ne terhelje senkinek sem a lelkiismeretét azt, hogy esetlegesen elhagyja a helyszínt, nem szólt a mentősöknek, és lett volna esély arra, hogy esetlegesen a sérült személynek az életét meg lehetett volna menteni, vagy éppen az egészsége olyan mértékben károsodott a későbbi segítségnyújtás során, hogy az már visszafordíthatatlan. Magyarországon a helyszínről segítségnyújtás nélkül távozók büntetése is számíthatnak. Van ugye a cserbenhagyás, illetve van a segítségnyújtás elmulasztása. A cserbenhagyás az nem annyira súlyosan minősülő bűncselekmény, míg a segítségnyújtásnak az elmulasztása az már súlyosabban büntetendő. Annyit érdemes mindenféleképpen megjegyezni, hogy a segítségnyújtás elmulasztása az minimum 2 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő, azonban, hogyha nagy Isten elhunyt a balesetben résztvevő adott személy, az akár 5 évig terjedő szabadságvesztéssel is büntethető. A cserbenhagyásos baleset után a rendőrség azonnal nyomozni kezd a sofőr kilétét illetően, tehát senki ne gondolja azt, hogy egy ilyen cselekményre soha nem derül fény. A helyszínen mindig akad egy olyan nyom, amelyen a szakemberek elindulhatnak.